Okay, looks like we're ready to go here. Jó estét kívánok, indulhatunk. Joining us every Wednesday. Nagyra értékelem, hogy itt vagytok minden egyes szerdán. I think depending where you're at, 7 to 8 o'clock. Teljesen mindegy, hogy 7 óra van, vagy 8 óra van, de most már mindenkinek a előrevitt ideje szerint. Információkat osztok meg, amiket az egész hét során gyűjtök, kutatóktól, orvosoktól, mindenhonnan a világból. Úgy gondolom, hogy segítségetekre vannak ezek az információk. Ezeket tanítjuk ebben a programban, életmódbeli tréninggel együtt. És természetesen itt van a technológia, a quantum wellness technológia. Ez egy nagyra értékelhető eszköz. Ugyanakkor a fizikai oldalra is érdemes odafigyelni, tehát ezzel foglalkozunk itt. Hallottok engem, magyarok? Let me see if I can find this here. I want to take us to, so that I have it as a reminder for me. Szeretnélek elkalauzolni benneteket a hírlevelemhez. Az a hírlevél, amit mindenkinek küldök minden vasárnap. Én időm szerint délben, mi ezt este kapjuk meg. Ez a lista folyamatosan nő, akik rajta vannak a levelező listámon. Természetesen nem mindenki tud jelen lenni ebben az időben, ezért készül felvétel is, és megosztom a felvételt a hírlevelemben. Ez angol nyelven van, mármint a hírlevél, mert a felvétel az lehet ugyanúgy beállítani, mint ahogy ez most itt is. Nagyon köszönöm azon vezetők segítségét, akik a nekik küldött e-mailemet tovább küldik a csapattagjaiknak. Igyekszünk az év végére egy olyan programot, egy olyan szolgáltatást létrehozni, ami sokkal több nyelvre való fordítást fog létrehozni, vagy engedélyezni. Nagyon izgatott vagyok arra, tehát amiatt az adatbázis miatt, amit hamarosan meg fogok tudni osztani, azt a tudást, ami gyógynövények használatát mutatja be, a kutatások szerint azokról szól, amelyek ezeket a gyógynövényeket a segítő oldalukról mutatják be. Sok tanulmány szól erről mindenhonnan a világból. Sajnos ezt nem osztják meg nyilvánosan, mert a nagy cégek nem igazán akarják, hogy mi tudjunk erről. Én ezt már tesztelem, és fenomenális. Ez úgy működik, mint ahogy a Google is, tehát beütök valamit, amire szeretnék rákeresni, tehát beütök mondjuk egy problémát, és akkor ki fogja adni, hogy mi a célra vezető ez esetben. Tehát segít, hogy tanuljunk azoktól az emberektől, és meg tudjuk oldani a saját problémáinkat. És nem lesz szükség, hogy a nyugati orvoslás eszközeit vegyük igénybe. Nyilatkozatot fogok most megosztani, meg kell, hogy tegyen ezt, mert ugye nincsen szólásszabadságunk. Szeretném, ha tudnátok, hogy az az információ, amit megosztok veletek, én magam használom, nagyszerű forrásokból, orvosoktól, kutatóktól ered mindenhonnan a világról, akik a szakmájuk csúcsát jelentik, azok
dolgoznak. A fő médiában nem fogjátok ezeket látni. Akkor kezdjük is a nyilatkozatommal. Az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA vagy más szabályozó szervezet ellenőrzése alá. Nem célja, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármi betegséget. Kérlek benneteket, vegyétek ezt úgy, mint vélemény, kommentár, amit a saját tapasztalataimra építek, úgy, ahogy én a tudományt ma látom. Kizárólag oktatási és információs célokat szolgál. Nem helyettesíti a professzionális orvosi tanácsot, diagnózist, kezelést, és semmiképpen ne keressetek, vagy ne késlekedjetek keresni kezelést az alapján, amit én mondok. Minden erőfeszítést megteszek, hogy pontos információkat közöljek, de nem tudok felelősséget vállalni az esetleges hibákért. Ahogy olvasom ennek a nyilatkozatnak a szavait, felismerem, hogy igen, el kell, hogy ezt mondjam. De valójában azt érzem, hogy nincsen meg az a szólásszabadságunk. Az orvosok, tehát én nem vagyok orvos, az orvosok, tehát az orvosok tudjuk, hogy a protokollt, a számokra előírt protokollt kell, hogy kövessék. Ma bele fogunk mélyedni egy kicsit alaposabban a nyugati orvoslás eszközeibe. Mindenhol a világon ott vannak azok a társadalmak, amelyek azt használják, amiről beszélünk. A meglepő lehet számotokra, hogy melyek a vezető halálokok. Mik a vezető halálokok? Meglepő lehet ez számotokra. Ezt majd a programunk második részében fogjuk jelenezni. Először nézzük a hírlevelemet. Biztos láttátok, hogy milyen jó témákat mutatok ott. Ahogy megyünk a hírlevelem végére, van ott egy infoboost, amit megosztok veletek, vércukorformula. Ez a neve. Gyógynövényeket mutatok be, és olyan szubstanciákat, összetevőket mindenhonnan a világról, amelyek hatékonynak bizonyulnak, és a vércukorszint szabályozásában hatékonyak. Azért van ez itt, nagyszerű kutatásokat értem el különböző oldalakról, ezek alapján alkottam ezt meg. Körülbelül 30 összetevőt tartalmaz. Ez olyan valami, amiről úgy gondolom, hogy értéket képvisel. Találtam egy közös tényezőt az emberek egészségében a világon, főleg itt a nyugati országokra értem ezt. És ez pedig a vércukor kontrollálatlanná vált. Mit is jelent ez? A mitokondriumok nem tudnak helyesen működni. A másik dolog, ami történik, az, hogy ez a cukor, ami a szervezetben áramlik, a keringési rendszerünkben, ott
összekuszálódnak a dolgok. A cukor utat nyer, és kontrollálatlanná válik. Hogyha magasabb, mint amennyinek kellene lennie, sok-sok betegséghez vezet. Tehát, hogyha valakinek magas a vércukorszintje, az sok-sok betegség előszobálja. És erről is fogunk most beszélni. Körülbelül 40 éve végzem ezt a tevékenységet, hogy kutatásokat követek, keresek. Nyilván nekem is volt egy betegségem, orvosi oldalról indultam el először, aztán rájöttem, hogy nekik nincsenek válaszaik. És ez azóta se változott. A második részében a mai prezentációnak meglátjátok, hogy miért van az, hogy akik értik ezt, tehát, hogy aki a nyugati orvostudományt választja, az mire is számíthat, tehát milyen statisztikai mutatók vannak ott. Szóval menjünk következő dologra a hírlevelemben, amiről úgy gondolom, hogy érdemes beszélni. Ott a vércukorformula alatt van egy téma, amiről beszélni fogunk. Mi a vezető halálok? Meglepő lehet számodra. Van ott egy link, az elvezet nagy részletességig ebben a témában. Én csak itt ilyen felvillantok néhány dolgot. Ugye nincs itt arra idő, hogy minden részletbe belemerüljünk. Következő téma a nyers tej információ. Következő cikk, amit megosztok, rossz hír a sajtimádóknak. A Pfizer ilyen hamis tejoltót használ sajtok számára engedély vagy hozzájárulás nélkül. Hát ez olyan információ, amit megint csak érdemes tudnunk, hogy hogyan árt nekünk a Big Pharma. Sajnos erről van szó. Semmi értékes dolog nem történik. Ez a tejoltó, tehát ez a hamis, mesterséges tejoltó, amit kezdenek használni az utóbbi időben. Tehát egy nyugati országokban a sajtoknak egy része ilyen GMO-s komponens tartalmaz, amit igazából nem tanulmányoztak és nem teszteltek. Na gondolkozzunk csak, lehet az elmúlt 3-4 év alatt valami történt, tehát valami akár az oltással kapcsolatban. Minden esetre, most megint itt van ez a Pfizer név, ugye az oltással kapcsolatban találkoztunk vele. Mit is mondhatunk? A Pfizer GMO tartalmú tejoltót hoz létre, amit beoltanak, és beoltanak a tejbe, és sajt készül belőle. Az emberek nem is tudják, hogy ez történik. Szóval, hogy GMO-s tartalmú sajtot veszünk, ami megint csak képes beleszól a DNS-ünkbe. És egyéb dolgokat is tesznek még. Ahogy mindannyian tudjátok, megosztottam már veletek korábban, hogy tinédzser koromban farmon nőttem fel, tehát szarvasmarhák voltak ezen a farmon. Mindenünk volt, minden volt ott, mindenféle állat, de szarvasmarhák főleg. Tehát hetente, vagyis naponta 2-szer fejtek ott, reggel és este.
ilyen tartályokba helyezték a tejet, konténerbe, nagy 5 gallonos tartályokba. Ez volt az én időmben, gyerekkoromban, igen régen volt ez. Most mit is csinálnak? Csövön keresztül juttatják konténerekbe. Ez történik most. Ez annyira nem tetszik nekem, mert ezeken a csöveken keresztül megy a tej, és amikor megtisztítják, szóval itt vannak veszélyek. Miért is osztom meg ezt veletek? Tehát én egy ilyen farmon nőttem fel, minden szerves volt, ami ott készült. Ittuk, tehát nyers tejet ittunk. Én azon nőttem fel. És abban a szakaszában az életemnek nagyon-nagyon egészséges voltam. Sajtot készítettünk, vajat készítettünk ebből a tejből. Tehát teljesen mi láttuk el mindennel ezt a gazdaságot. Mit csináltunk ott mindent? Voltak gyümölcsfáink, tehát mindent természetes módon végeztünk. Most ez igen nehéz nyers tejhez jutni. Itt az Egyesült Államokban megbüntetnek, hogyha nyers tejet árul valaki. Tehát ez nem szabad, tilos. Volt egy amish farmer, ahol szintén minden organikus, emberek mentek oda az ő területükre, és vették a termékeiket, és köztük a nyers tejet, és kijöttek a kormány képviselői, ez is Pennsylvániában van, ahol én felnőttem, és leállították őket, tehát nem folytathatták ezt a dolgot. Amikor ezek a nagy változások történtek, következő években az, hogy a teljesen megváltozott a nyugati modell. Látom, hogy mi történik a színfalak mögött. Ott vannak ezek a perek, mindenhol a világon, főleg az Egyesült Államokban. Tehát látom, hogy a Big Pharma ellen, kórházak ellen, orvosok ellen ilyen óriási perek folynak. Amit az elmúlt néhány évben megtapasztaltunk, az nagyon, nagyon megváltoztatta az egész életet. Nagyon szomorú, hogy ez történt, de vannak jó dolgok is. Ahogy visszavezetlek benneteket a gyerekkoromba, erre a farmon lévő életre, az ok, amiért pasztörizálják a nyers tejet, ez egy csata tehát az a pasztörizálás, a tisztítás, tehát ez volt a cél, hogy ezt megtegyék, és hogy a patogéneket eltüntessék. De mi is történik valójában? Tehát azért akarják pasztörizálni a tejet, a nyers tejet, mert meg akarják a szavatosság idejét növelni. Emlékszem arra az időkre,
amikor ott gyerekkoromban, ha beraktuk a hűtőbe, az maximum egy hétig bírta. De az első 3 napon volt igazán jó ízű. És ezt követően már a baktériumok elkezdtek benne működni, tehát nem lehetett hosszú ideig tartani. Tehát megölik azokat az enzimeket, amik segítik a laktózt, tehát segítik ezt a laktóz felbontást, hogy ne legyen allergiánk. A tejtermékeknél ugye nagyon gyakran megjelenik ez az érzékenység és az asztma is. Mit is csinál a nyugati orvostudomány? Minden rossz dolgot. Ez egy másik dolog, ami az élelmiszer ellátásunkra van kihatással. Remélem, hogy a nap végén felébrednek az emberek. Itt már elkezdődött, tehát akik korábban tehát egyre többen felismerik az igazságot, és visszatérnek a nyers tej fogyasztására. Ez egészségesebb az ember számára, sokkal inkább, mint a pasztőrözött tej. A kutatások megmutatják a különbséget, a pasztőrözött tej káros hatását kimutatva. Szóval nagyon sok minden megváltozott az utóbbi időben. Szeretném megmutatni, mert van egyéb dolog is a hírlevelemben, ami fontos. Ezt mindig terítéken tartom, mert egy ideje itt van velünk. Az a link, amit a hírlevelem végén látok, 3 focista élő adásban elájult, összeesett a mérkőzés során. Nagyon sok száz sportoló van különböző országokban, akik fiatal, egészséges férfiak és nők a sportpályán elájulnak, összeesnek. Van Anglia, Dánia, Venezuela, Brazília, Norvégia, Svédország, Németország, Skócia, Egyesült Államok, Franciaország, Egyiptom, Dél-Amerika, Dél-Afrika, Argentína. Tehát ezek, hogyha megnézed, fiatal, egészséges sportolók ezekben a különböző országokban elájulnak, és sok esetben el is fogynak ott a helyszínen, és nem fognak már játszani soha többet. Ez történik mindenhol a világon. Erről megint csak nem fogunk a mainstream médiában, tehát a fősodratú médiában híreket látni. De sajnos egyre többen vannak így. Természetesen mi a kapcsolat? Ez mind azzal kezdődött, amikor az oltást elindították. Akkor nézzünk meg egy másik dolgot. Következő cikk. A Queensland állam szintén nagyon sok panaszt jegyzett az oltás után. Egyértelmű a kapcsolat az oltás és az emberek egészségi állapotának romlása között. Ezt nem lehet már elrejteni. Jönnek ki a tanulmányok egymás után,
és megmutatják, hogy valóban ez történik. Sajnos sokakat kényszerítettek, hogy felvegyék az oltást. Tehát nem saját elhatározásokból vették ezt, például a pilóták. És az növekedés az ő esetükben és a betegségek megjelenése elképesztő méreteket öltött. Szóval ez igen nagyon emelkedik, és a legmagasabb szintű bíróságokra jutottak már el az ezzel kapcsolatos perek. Mit is lehet csinálni, hogy segítsük az embereket? Valamit meg kell változtatni. Valójában a kormányok is változtatni kell a kormányoknak. Következő cikk, amit szintén mellékeltem, megnövekedett halálesetek száma Ausztráliában. A statisztikák szerint az FDA, náluk is megvan az, ami nálunk az FDA, a TGA, ez a rövidítése. A halálozási statisztika nagyon megnövekedett, ahogy sok egyéb országban is. Ezt nem lehet nem észrevenni. Ez elkezdődött, és ez folytatódik sajnos. Szeretném, ha tudnátok, hogy ez történik, és természetesen szeretnénk egy megoldást találni. Egyrészt, hogy ne történjen meg ez újból, és hogy van-e arra mód, hogy segítsünk az embereknek, vagy visszafordítsuk a folyamatot, ami már elindult. Beszélgetések jelennek meg okos orvosoktól, kutatóktól, akik segítenek ebben a folyamatban embereknek. Mielőtt elkezdjük a témánkat, még egy utolsó dolog. Itt van egy másik ország. Japán. Japánban most eljutottak egy olyan szintre, addig a szintig, hogy megtiltották a COVID oltásokat, mert a hirtelen halálok megnövekedése miatt. Ők már látják Japánban, hogy csökken a népesség, egyre több ember hal meg, és nincs, tehát kevés baba születik. Szóval Japánban meglátták az összefüggéseket, és megtiltottak bármit, ami az mRNA-s oltással kapcsolatos. Szóval ez mind összefügg, amiket most elmondtam, azzal a témával, ami a fő témánk. És akkor mi is ez? Vezető halálok, ami meg fog téged lepni. Mik is a vezető halálokok? Mit gondoltok, mik a vezető halálokok? Amire gondolunk. Szívbetegség és a rák. Az a második. Tehát első a szív- és érrendszeri problémák, a második a rák. Nagyon közel, tehát fej mellett mennek. A harmadik vezető halálok, ami nem igazán nyilvános, tehát nem sokat beszélnek róla, ez pedig a nyugati orvoslás, az orvosok, kórházok, a Big Pharma. Tehát ez a harmadik vezető halálok. Rengeteg információ van és statisztikai adatok erről. Én egy ideje tudom már, hogy mi is a harmadik vezető halálok. De erről nem sokat beszélnek ám.
Amikor megnézem, rendben, ezek az orvosok, kutatók összegyűltek, és azt mondták, van egy PhD orvos, Gary No talán, láttam őt az egyik cikk írójaként. Tehát a gyógyszer által okozott halál. Ez a tanulmány neve. Évekkel ezelőtt olvastam ezt. Mit is csináltak? Rendben, nézzük, találjuk meg azt a hatást, amit a nyugati orvostudomány hoz. Ugye vannak kórházak, orvosok, és ott a Big Pharma. Ezek az elemei a nyugati orvoslásnak. Hogyha belemélyedünk mindegyik részébe, akkor itt látjuk a harmadik vezető halálokot, amiről nagyon keveset beszélnek, céllal. Mármint, hogy megvan ennek az oka, hogy miért nem beszélnek erről nyíltan. 5 PhD orvos gyűlt össze, gyűjtötték össze az információkat. 700, itt az Egyesült Államokban kb. 780. Tehát a halálok számát mondja most van. Tehát a gyógyszerek, tehát beszélünk egy rendszerről. A statisztikákat, itt ez valószínűleg 780 000 volt. Tehát nézzük a statisztikákat. A nyugati orvostudomány nem igazán oldja meg a problémákat. Nagyon jó tudományos felszerelések, eszközök vannak. Például nézzük a rákot. Mikor is kezdett ez megnövekedni? A 60-as évek körül. Sok pénzt hoz a rákkezelés a kormányok számára. Sok milliárd dollárt jelent ez. Tehát rengeteg milliárd dollárt fektettek be a rákkutatásba, és a helyzet nem lett jobb, hanem rosszabb lett. Ezt a sok-sok pénzt igen, beleölték, és nemhogy jobb lett volna ez a rákbetegek helyzete, hanem még rosszabb lett. Tehát nem csökkent, nem gyógyulnak a rákbetegek, hanem egyre többen vannak, akik megbetegszenek rákban, és sajnos ez történik. Mi is ez az üzleti modell? Tehát rengeteg pénzt elköltenek minden évben, hogy megoldják a rák rejtélyét. És még sincs megoldás. Minden évben ráköltik ezt a temérdek pénzt. Rengeteg konfliktus is születik emiatt. Mi is van? Itt van ez a helyzet számomra, amikor, tehát hogyha én beteg vagyok, és akkor elmegyek egy orvoshoz, én mit is teszek? Én nem látom a megoldást a nyugati orvoslásban. A természetgyógyászatban sokkal inkább. Ők jó megoldást tudnak nyújtani.
azt adják, ami a szervezetet meggyógyítja. De valójában minden a nyugati orvoslásra épül, így van a rendszer felépítve. Évekkel ezelőtt, amikor észrevettem, hogy az életmódunk, az életstílusunk, azon szükséges változtatnunk. Például lehet, hogy valakinek van balesete, és összerakják újból a testét. Ez ilyen, tehát ebben nagyon jó, tehát baleset esetén nagyon jó munkát végeznek az orvosok. Viszont, hogyha ilyen régebb óta fennálló belső szervi betegségek vannak, ott nem nagyon vannak eredmények. Beszélgettünk a pénzügyi rendszerről, az okáról, annak, hogy miért jó, ha van aranyunk és ezüstünk. Ez ezredek óta már létezik, és valódi értéke van. A nyugati pénzügyi rendszer összeomlóban van. Nem tudom, hallottatok-e már erről, de ez a helyzet. Össze fog omlani. Minden szakértő tudja ezt. Közgazdászokkal beszéltem, és ők látják, hogy mi történik. Tehát nem biztonságos a nyugati, tehát akár dollárban tartani, fiat pénzekben tartani a vagyonunkat. Ugyanez a helyzet a nyugati orvoslásban is, tehát ez a rendszer a világ vezetői által lett létrehozva, és ennek is vége lesz egyszer. Én izgatott vagyok valójában emiatt, de látom, hogy jó lesz a vége. Nézzük az energiagyógyászatot. Ha belemélyedünk az energiagyógyászatba, vannak, akik azt gondolják, hogy amit mi teszünk a quantum wellness technológiában, ide tartozik. Hát, én nem szeretem ezt a szót használni, hogy gyógyászat. A gyógyászat az orvosi téma. De mi ezt nem mondhatjuk, hogy gyógyítanánk. Mivel a szólásszabadságunk ezen a területen is meg van nyírbálva, tehát azok a fiúk ott a magasba nem nagyon szeretnek ilyenekről hallani kicsi embereket. Mi is a mi valóságunk? Nem ebben a valóságban létezünk, vagy nem létezünk ebben a valóságban, hogyha nem értjük meg az energiák törvényét. Egészen okosak vagyunk már, technológiákat hozzunk létre, bármi, ami fizikai, lebontható a legapróbb részeire. És mi ez a legapróbb rész? Hát a kvantum. Ezt mondja ki a kvantumfizika, és amikor belemélyedünk ebbe a területbe, megtalálod, hogy nincsen valójában semmi, ami fizikai lenne, mert hogy ott már energia minden. A technológiánk nem fizikai, kémiai szinten működik, energia szinten működik. És hogyha bármit nézünk a valóságban, mindegy, hogy mit, itt ülök egy asztal előtt, fizikainak tűnik ez az asztal, itt van egy számítógép előttem, van egy pohár víz, itt lehet egy doboz C-vitamin is, ezek fizikainak tűnnek, de amikor lebontjuk
és mikroszkóp alatt megnézzük, az mind energia, saját egyedi karakterisztikával. És tudjuk ezt a kutatóink által, hogy az egyik kicsi protonok, neutronok, elektronok. Ezek vannak ott legapróbb szinten. Ezt meg kell, hogy értsük. A neutronok és a protonok kicsi vibráló energialabdák, és keringenek, mozognak, és amikor megnézzük azt az elektront, az egy másik energialabda, ez pedig a protonok és a neutronok körül kering nagyon gyorsan. És ezeknek a kombinációja, hogy hány proton, hány neutron, hány elektron áll össze, kapcsolódik össze, akkor különböző a sebességük, a nukleus körül mozog a neutron, és mennyi, tehát korlátlan vagy határtalan kombinációs, variációs lehetőség létezik. Nézzük például. Nézzük a C-vitamint. Sokféle C-vitamin van. Nézzük például a C-vitamin, a csipkebögyó. Annak is a sajátos a szerkezete. Az energia lenyomata ennek egy bizonyos módon mutatja meg magát. Protonok, neutronok bizonyos számban, bizonyos méretben, és variált számban, különböző számban. Mindig egy egyedi, új lenyomat kombinációt hoz létre. És ez az energetikai új lenyomat reprezentálja a C-vitaminját a csiprebogyónak. Mi is az igazán klassz ebben? Az intelligenciánk megérti, felismeri és tudja, hogy mi az. Felejtsétek el a cédulát, ami rá van téve. Az ősi intelligenciánk felismeri, hogy ez csipkebogyó. Mert hogy ez egy természetes anyag. És eljuttatja a személyes mezőnkbe, a biomezőnkbe. És kiegyensúlyozza a szervezetünket. Így működik energetikai szinten. A technológiánkkal ezt végezzük. Kicsit összezavarodnak az emberek, hogy mi az a frekvencia. Néha nehéz elmagyarázni, de hogyha megértjük, hogy ez az energia lenyomat, például a C-vitaminja a rózsa csipkebogyónak, hogy vannak ezek az neutronok, protonok, meg mindenek, ez mindig ugyanúgy van. Ez az információ, ami kommunikál az intelligenciánkkal. Van ott egy kapcsolat. Ez a kvantum mezőben jelenik meg a mezőhatás során. Amikor nézzük a frekvenciát, először is, amikor megnézzük a konfigurációját azoknak a vibráló energetikai komponenseknek, bármi, ami mozog, akár makro vagy mikroszinten, hangot ad ki. A hangot fel lehet venni. A technológiánk meg tudja mérni a hangot, például a rock hangját tudjuk. Azért van, igen, a szikla hangját is tudjuk mérni. Ezek a mozgó részek, amik mozognak, a méret, a konfiguráció, ez hangot ad ki. Ez egy frekvencia. És ez a frekvencia mellékterméke az információnak. Ez nem maga az információ, csak egy mellékterméke, ami ahhoz az információhoz kapcsolódik. Tehát a frekvenciának is van értéke.
De ez más, mint ami nekünk van, mint információ. Az információ úgy gondolom, hogy jelentősen erőteljesebb, nagyobb, hatékonyabb, erőteljesebb. Eljut a mezőnkhöz, használva az intelligenciánkat, létrehozzuk fizikai valóságot, ami megváltoztatja a szervezetünket, hogy mit vonzunk magunkhoz, és ezek itt az összefüggések, hogy azok a törvények, amik léteznek a mezőben. Úgy gondolom, hogy az Isten ezt régen megalkotta, és azt mondta, hogy rendben van, itt van az intelligenciánk, itt van a mezőnk, ott vannak azok a törvények, és az intelligenciánk, a tudatalattink küldi az utasítást a mezőnkbe, ami tehát ott ők engedelmeskedik ezeknek a szabályoknak, és így jön létre a valóságon. A technológia, amit használunk, ezen az elven alapul. Azzal ellentétben, amit korábban használtunk, hogy tablettákat, meg kapszulákat veszünk magunkhoz. Ez igazán nagyszerű dolog, amit mi itt használunk. Hogy képesek vagyunk azonosítani, például a frekvencia haszna. Van egy eszközöm, egy gépem, valahol itt van, de valaki elpakolta. Szóval van egy eszközöm, ami nagyon nagy értéket képvisel. Van egy olyan funkciója, hogy bizonyos frekvenciát generál, ami a patogének életciklusát képes megszakítani. Ez tényleg működik, valóban működik. Amikor megnézem ezt a képességet, hogy a frekvenciát ebben az összefüggésben használjuk, hogy a patogének életciklusát leállítja, ez jó. Az egyedüli probléma, hogy orvosi eszköz nem... tehát az egy orvosi eszköz, vagy orvostechnikai eszköz. A hipnoterápia, amikor hipnoterápiát végzünk, az a képesség, hogy átalakítja, tehát a tudat alattinkkal dolgozik. A tudat alattink, tehát amikor elalszunk, akkor is ezzel kerülünk kapcsolatba. A megfelelő információt tudjuk kinyerni az intelligens tudatalattinkból, a mezőnkbe jut el, ahol ott vannak ezek a törvények, és engedelmeskednek, és létrehozzák a valóságot. Ott vannak az időkeretek, vannak még ismeretlen dolgok. Amikor megnézem a technológiánkat, hasonló dolgot végez. Ha megnézzük azt a képességet, amikor a hangmintánkat adjuk, úgy gondolom, hogy kommunikálunk a tudatalattinkkal. Szóval nagyon oda kell figyelni azokra a szavakra, amiket mondunk. Valami, amire rájöttem az elmúlt néhány hétben. Nagyszerű eredményeket akkor kapok, hogyha úgy beszélek a tudatalattimmal, a tudatalattim összekapcsolásban áll, vagy kapcsolatban áll, akár az isteni lényünkkel is, és az akasa mezővel is.
Na, ebbe megint csak jobban bele tudnánk mélyedni. Szóval az Isten felejtett egy mechanizmust, amikor imádkozunk, kiküldjük azt az instrukciót a mezőkbe, nem konkrétan az Istenhez. Tehát, hogyha a megfelelő dolgot tesszük, akkor képesek vagyunk megoldani a problémát. Hogy azt a valóságot tudjuk megteremteni, amit szeretnénk. Milyen nagyszerű dolog ez. Szóval ott van ez a kapcsolat, úgy gondolom, hogy az a 10 másodperc, amikor adjuk a hangmintát, lehetőséget ad, hogy kommunikáljunk a magasabb énünkkel, mint hogyha imát mondanánk. Az imával is az Istenhez beszélünk. Szóval nagyon figyelj oda, hogy mit mondasz, milyen szavakat használsz, amikor imádkozol. Nem jó, hogyha rossz, behelytelen módon imádkozunk. És itt a különböző egyházak, tehát semmi negatívot ne említsünk. Ne küldjük ki ezt az információt. Ilyen módon csináljuk. Nagyon hálás vagyok. Tehát a hálánkat kell kifejezni. Szóval hálás vagyok, mert. És akkor elmondjuk azt, hogy amit szeretnénk. Úgy, mintha már meg lenne. Például, hogyha valakinek cukorbetegsége van, akkor azt a szót, hogy cukorbetegség ne ejtsük ki. Mit is tudunk erről? Az, hogy a hasnyálmirigy helyesen működik. Ha a hasnyálmirigyünk helyesen működik, akkor nem lesz cukorbetegségünk. Akkor mondjuk azt, nagyon hálás vagyok az egészséges hasnyálmirigyemért. Köszönöm szépen. Ezt is mondhatod ima formájában. És így csinálom az elmúlt néhány évben, és nagyszerű eredményeket tapasztalok. Szóval nincsenek meg a válaszaink mindenre. Tapasztalunk dolgokat, ez igaz. Ezek olyan komponensek, amelyeket a természetben találunk, nagyszerű tanulmányok alapján. Tehát vannak növényi összetevők, amik jó hatással vannak a vércukorszintünkre. Mindenkinek megvan a saját önálló, egyedi energetikai új lenyomata. Itt van energetikai szinten, amit mi infobusz formájában használunk. És úgy gondolom, hogy ez még hatékonyabb, mint hogyha a fizikai formában vinnénk magunkhoz, mert azok a fitokémiai összetevők, amiket megvásárolunk, el kell, hogy jussanak a végcéljukhoz, ami a sejtjeink mitokondriumai, de ez nem biztos, hogy meg tud történni. Az információ viszont eljut. A könyvtárunkból kivesszük ezeket az információkat, és eljut hozzánk. Az egyik kedvenc dolog, amit megosztok veletek, a spontán gyógyulás. Ennek a jelensége. Ennek a csodája nagyon sok tanulmány alapja. Tehát a spontán gyógyulás. Amikor megnézem ezt, vannak közös pontok ezen a téren, érzelmek, hit, ez itt a kulcs. Hipnoterápiával is jó eredményeket lehet elérni, de lehet csak megtanítani, hogy hogyan kommunikáljunk a kvantumvilággal. Megvan ez a mechanizmus ebben a technológiában is, amit mi használunk. Tehát ezt a fő részt tudjuk érinteni, amikor hangmintát adunk. Információt
juttatunk el a mezőnkbe, azzal a szándékkal, hogy a valóságunkat megteremtse. Ezért fontos az az információ és a frekvencia. Tehát a frekvencia az ugye mellékterméke az információnak, de értéket képvisel. Minél tovább tesszük ezt, a legjobb. Ez úgy, mint a gyakorlás. Mondjuk, hogy tehát egy hónapon keresztül, hogyha gyakorolsz bármit, akkor abban egyre jobb leszel. Például egy atléta, egy sportoló gyakorol, még hogyha úgy is kezdte, hogy nem volt annyira jó, folyamatosan gyakorol, ismétel hosszú időn keresztül, akkor egyre jobbá és jobbá válik. És úgy gondolom, hogy ez az, amit a technológiánk is csinál, segít kommunikálni a tudatos szinttől kiindulva a tudatalatt színkkal, azzal, hogy megteremti azt a valóságot, ami a valóságunká fog válni. Mi is a témánk? A vezető halálok a nyugat-európai orvoslásban. Tanácsos az információkat megmutatni. Amikor nézzük ezeket a újságokat, bármi, ami nem tetszik, nézzük mi is ez. Hogyha van I 3 évvel ezelőtt volt ezzel kapcsolatban egy tapasztalatom. Egy ilyen egészségügyi helyre mentem, egy ilyen csont probléma miatt. Amikor ott voltam a regisztrációnál, csak hogy regisztráljál nem nagy dolog. Ott volt egy hölgy az aulában, azt mondta, hogy nem akarok regisztrálni. Meg kell, hogy kérdezzem a főnökömet. Látszott, hogy nagyon bajban van, úgy érzek, hogy bajban van. Tehát ott szaladgáltak az emberek, és aztán megtalálták ezt a főnököt, és azt mondtam, hogy szeretném tudni, hogy mit írok alá. Hogyha megnézzük, mi történt az elmúlt néhány évben, instrukciók, a CDC, az orvosok itt az Egyesült Államokban alakítottak egy ilyen tanácsadó csoportot, mert hogy sok ilyen jogos pert elveszítettek. Itt a légzési nehézség alakult ki. Ja, igen, tehát hogy is nézett ki a covidos betegek kezelése. Ugye a remdesivirt adták neki, nyugtatót adtak neki, és mit csinál a remdesivir? Tehát igazából ez volt a legnagyobb probléma a statisztikák szerint. Tehát akiknél ezt a procedúrát folytatták, 90%-ban elhunytak. Emiatt vannak hatalmas perek. A közvetlen szomszédom is bekerült a kórházba, jó barátom volt, 50 éves, ugyanilyen problémákkal, 10 nap múlva halott volt. Tudjatok róla, amikor a nyugati orvoslással dolgozol, azt veszed igénybe, ez nem annyira jó hír, hogy oda kell figyelni, nagyon óvatosnak kell lenni, hogy hogyan használjuk az ő eszközeiket.
Mert ugye itt vannak a statisztikák, amik mutatják a valóságot. Mi is a vezető halálok? Nagyon-nagyon oda kell erre figyelni. Még egy dolog, szeretném befejezni a történetemet, mert tanulhattok ebből. Ugye nem akartam konfliktust, mindent. Szóval kinyomtatták a papírt, sok-sok oldal volt, és azt mondtam, jó, el kell, hogy olvassam, meg kell, hogy nézzem, mit írok alá. Szóval ez az előtt volt, mielőtt bementem az orvoshoz, leültem, elolvastam, nem írtam alá, nem adtam vissza, és mégis járok orvoshoz. Következésképpen, hogyha nem kellett, hogy aláírjam azokat a papírokat, akkor senki nem kell, hogy aláírja őket. Szóval a legfontosabb két dolog azokon a papírokon, az egyik, megengeded az orvosoknak, a személyzetnek, hogy teszteljen bármire. A második, még veszélyesebb, hogy te ebbe beleegyezel, ebbe a folyamatba. Azt tehetnek, amit akarnak veled. És gyakran mi ott vagyunk, tehát végül is ártatlanok vagyunk. Ja nem, tehát azt tudják, hogy ártatlanok. Tehát amikor például baleset van, akkor ugye van ez az ICE number, tehát hogyha in case of emergency, tehát hogyha valami baleset történik, akkor valaki beszélhet helyettünk. De itt tehát tudnunk kell, hogy mikor, mit írunk alá. Tehát, hogyha aláírod azt a papírt, akkor az ördöggel írsz alá egy szerződést. Ez így van. Legyen csodálatos hetetek, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ugyanitt, ugyanekkor.